Elvettem a csólinyat. Kinek? Milyen volt kinek? Nekem mi volt? Csólinja volt a pizzának? Csólin. Csólin, az meg. Még ott volt a harmadik csólin lehetőségem a mai estére. Nem tudom megcsinálni. Nem tudom, hogy csólin. Eljutottam. Nekem is volt már csólinom. Csólin. Nem volt, De aztán- egyed volt. Rolandnak volt csólin. Csólin. Roland, neked volt csólinod? Nekem volt. Levét a csólin. Ja. Vagy levél. Aha. Csólin. Eddig én vagyok csólin. Köszönöm. Nagyon jó. Kajak csólin vagyok én. Igen. Jó. Csólin. Átszpárban fogok nyerni. Eddig Ott kajak a jó Bobby vagyok. effektus. 4-es, 9-es. Kajak jó vagyok. Jó, csólin. Jó, van egy kettes párom. De nekem 2, az- 3. Csólin. Csólin. Csólin volt. Ott a csólin. Csólinja van! Csólinja van! Csólin vagyok, csólin. Megdobta a csólin! Megdobta a csólin! Megdobta a csólin! Csólin. Csólinja van, bazd meg! Csólin van, bassz. Elhiszed? Az első csólinod? Az első csólin. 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 Csólin? Jó le volt, kaptam csólin. Csólin. Ja. Ez csólin. Itt a csólin. Lin. Csólin. van. No, csol... Csólin. Kikapok, vágok, kikapok. És sor. Nem. Semmi. Az nem jó. Csólin. Kurva élet. Visszavettek a csólin. Csólinom van? Csólin. Elvettem a csólinját! Na de dobjál. Elvettem a csólinját! Dobjál már